Gyorsan vettem egy zuhanyt, hogy felébredjek, meg gyorsan összerakodtam itt egy kicsit a szobában, és megyünk le reggelizni. Lesz egy ilyen 40 percünk, hogy reggelizzünk, és akkor utána pedig megyünk is majd a buszállomásra, mert már itt összepakoltunk, a hátizsákot is elkészítettünk. Bár a reggelit említettem nektek az előző videóban, de akkor nem vittem le magammal a kamerát, úgyhogy gondoltam, hogy most akkor megmutatom nektek. A szállására tartalmazta a reggelit, ami nagyon király volt, igazából annyit tehettünk, amennyit szerettünk volna, különböző pékáruk, friss gyümölcslevek, gyümölcsök, különböző gabonapelyhek, jogurtok, sajtok és felvágottak közül válogathattunk. Ha viszont épp meleg reggelit kívántunk, akkor készítettek nekünk zapkását és tojás bármilyen formában, úgyhogy ez volt a kedvencem. Ami vicces, hogy nem vagyok a legnagyobb reggelizős, de úgy néz ki, hogy ez csak otthon igaz. We're about to go to Derry. And there was this family next to us. They're from Washington State. And then they're also going to go to Derry. They say to us that there's a lot of history there. We have to check a lot of museums, and which is definitely true, and we're looking forward to. My main reason is Derry Girls. The series is just a little bit funny. Na, itt vagyunk igazából a buszmegállóban. Annyi van kiírva ide a földre, hogy busz. De már láttunk egy ilyen helyi közlekedési busz, szóval mindegyik erre jön és mindegyik megáll itt. Körülbelül egyébként 1-2 percen belül meg kéne, hogy érkezzen. 9 óra 50-kor fogunk indulni, és körülbelül egy ilyen 1,5 óráig fog tartani az út Derryben. Körülbelül egy ilyen 11 óra 30-ra fogunk megérkezni, úgyhogy az a terv, hogy a buszon fogunk nézni Derry Girls-t. El akarunk menni és megnézni pár olyan helyet, ugye, ahol forgatták magát a show-t. Most van 10 óra 06, szóval egy ilyen több mint 20 percet vártunk, amivel egyébként nem nincs probléma, csak így már így a 20. perc után elkezdtem gondolkodni, hogy lehet elment hamarabb, lehet, hogy nem is fog jönni, vagy valami gáz van, de egyébként azt mondták, hogy elég kaotikus a buszokkal való helyzet. Amúgy expresszel jövünk most, tehát hogy ez nem a helyi közlekedés, amit említettem, mert Angela erre már megvette a jegyeket hamarabb. Derry vagy Londonderry, más néven Londonderry, az Észak-Írországhoz tartozik, és második legnagyobb városa Észak-Írországnak. És arra kellett figyelnünk egyébként, hogy hozzuk magunkkal az útlevelet, mivel míg Írország az Európai Uniónak a része, addig ugye Észak-Írország nem, mert az az Egyesült Királysághoz tartozik, Skóciával, Walesszel, illetve Angliával együtt. Derry egyébként az egyetlen olyan észak-írországi város, amelynek a városfalai teljesen éppen megmaradtak. A 17. század elején építették, és hát Európában egyébként ritka, hogy egy városfal így megmarad, és emiatt a legfontosabb nevezetességei közé tartozik a városnak. Hello UK, hello Londonderry, megérkeztünk. Igazából körülbelül szerintem csak egy maximum 15 percet késtünk, úgyhogy tök jó időben vagyunk. Szerintem most elmegyünk, lehet, hogy megiszunk egy kávét valahol, és megbeszéljük, hogy akkor hogy fog alakulni ez az egész nap. Nem tudom, hogy ismeritek-e magát a Derry Girls sorozatot. Az 1990-es években játszódik, Észak-Írországban, ugye ebben a városban. És maga a sorozat egyébként ez egy vígjáték sorozat, egy csapat lány, illetve fiú van benne a sorozatban, ők a főszereplő, és lényegében a tínédzser korukat mutatja be, hogy hogyan válnak lassacskán felnőtté, és valós történelmi hátterekkel próbálja ezt bemutatni. Nagyon közel volt a buszállomáshoz, úgyhogy ezért jöttünk először ide, és valószínűleg őt ismerhetitek, nem tudom, hogy mi a színésznőnek a neve. Ő volt a Bridgertonban is. És egyébként az a vicces, hogy ő ebben az időben, amikor forgatták ezt a sorozatot, akkor ő már bőven 30 fölött volt. Nem tudom a pontos információkat, de itt 10 éves tínédzsereket alakítanak a sorozatban. I'm so excited. We're so happy to be here. Just want to share why I like the show so much, and why, if you probably haven't watched this show, you should. For me, the background of the story, you know, because you can see them having the Derry Girls having their the normal teenage life, you know, like the typical things that teenage will do, like, you know, looking for love, trying new things, going to parties, sneaking around, like arguing with the parents. Well, everything what's happening in the country, you know, all these political issues were happening. There are kids living their normal lives where the world is going to chaos, and there's a lot of political issues, you know. Basically, for me, it's like the life keeps going, you know. No matter what's happening around, like there's still beauty in everywhere, and there's still fun, and there's still growth, and there's still life happening.
A várost hivatalosan Londonderrynek hívják, de a helyiek gyakran csak Derrynek mondják. A város egyébként a Nagy Ostromról is híres, ami 1689-ben volt, és itt 105 napig ellenálltak a katonai ostromnak, ami az ír történelemnek az egyik kulcseseménye. Kinéztünk egy helyet, amit igazából egész közel volt. Gate Bistro az a helynek a neve, és van koktél akciójuk, úgyhogy rendeltünk 2 Long Island Iced Tea-t, illetve ki fogjuk próbálni egy ilyen startert, csak már nem vagyunk éhesek, még tele vagyunk a reggelivel, de rendelünk egy ilyen Green Castle Seafood Chowdert. Néztünk róla a képet, ez inkább ilyen levesre hajazó hal étel. Én nem vagyok egyébként a legnagyobb halrajongó. Vannak halfajták, vagy vannak dolgok, amiket szeretek. De hogyha valaminek ilyen nagyon erős halíze van, azt annyira nem szeretem. Mondjuk nekem a halászlé az már nagyon-nagyon sok. De úgy vagyunk vele, hogy most vagyunk itt először. Ángel szereti halat, tehát ugye nekem nem is ízik, akkor ő ezt meg fogja majd enni. De benne vagyok egyébként bármiben kipróbálni. Tehát hogy még akkor is, hogyha tudom, hogy nem szeretem azt az ízt, hogy nem szeretem azt a típusú ételt, akkor is benne vagyok, hogy kipróbáljak. Maximum egy picikét fogok belőle enni, de én nyitott vagyok bármilyen kajára egyébként. Nagyon szeretek enni, nagyon szeretek új dolgokat kipróbálni. This reminds me of yesterday linguinis with the salmon and the fish is just fresh. It doesn't feel like super salty. Maybe that's the way that they eat it here. It's very hard. And it has a lot of things, like it's full of... But it's mainly, I mean, I don't know exactly what it has, but it's mainly salmon. Mm-hmm. Yeah, even if it has fish, because I was eating a whole piece of fish, it's not so fishy. Mm-hmm. It's good for this weather because it's very warm and creamy. It's like a soup, like a cream. Leves nagyon sűrű, ilyen tejszín alapú. I like it. I think this is ez a fajta hal íz, ameddig még el tudok menni, mert ez ízlik viszont. Let's give a point. I will say 9. Actually, I'm a little bit surprised with it. Me too. It's If very you can good. give like 9 point something, then I would say like 9.2. Kánhel már előtte bejelölt egy jó pár helyet, amit meg szeretnénk nézni, most még bejelöltünk egy párat, úgyhogy szerintem most sétálni fogunk egy kicsit itt a városban. A kaja után pedig igazából a Szent Kolumbusz katedrális felé vettük az irányt, ez volt az első anglikán katedrális Írországban a reformáció után, és ez már több mint 390 éves. A katedrálison belül található a különböző tárgyak a Derry ostromból, például városkapukulcsok, de a gyűjteményben találhatóak egyébként régi könyvek, ezüsttárgyak. Amit érdemes tudni a Szent Kolumbusz katedrálisról az, hogy ez Derrynek a legrégebbi épülete, és első Károlynak az uralkodása alatt építették. Gótikus stílus képvisel, és 1633 és 37 között építették. Most, amikor jöttünk a busszal és néztünk egy részt a Derry Girls-ből, akkor ebben a templomban volt éppen az egyik rész. Elmondtam, hogy természetesen, hogy ebbe hát annyira szép egyébként, ilyen kis cuki az egész. Hát, hogyha nekem kéne helyszínt választanom egy jelenethez, akkor biztos én is ezt választanám. De mondjuk engem nem kérdezett senki, úgyhogy... Derry városfalai teljesen éppen megmaradtak, ami egyébként nagyon ritka Európán belül. Ezek a városfalak a 17. századból származnak, és hát ma már a legfontosabb nevezetességei közé tartozik a városnak. Ma a városfalakon körbe lehet sétálni, és hát gyönyörű panoráma nyílik a városra és a folyóra. A fal körülbelül 1,5 kilométer hosszú és 4 főkapuval rendelkezik, de több bástya is megtalálható, ahonnan a várost vitték. How do you like the city? Beautiful, I like it. It's so peaceful and so cute. Európa egyik legnagyobb Halloween fesztiválja az Derryhez köthető. A rendezvény több napig tart, és több 10 000 látogatót vonz évente a városba. A különböző koncertek, színházi előadások, horrorházak és egyéb gyerekprogramok miatt. Az esemény leglátványosabb része a nagy Halloween parádé, ahol színes jelmezekbe és maszkokba vonulnak az emberek. A fesztiválhoz hatalmas tűzijáték is tartozik, ami a városfalról, illetve a folyóparti sétányról is jól látható.
Itt pedig a Guildhall óratornyot látjátok, gótikus és viktoriánus stílus keverékével. Maga az óratorony az épület jellegzetes része, ami messziről is látszik a városban, és ezt 1890 körül építették, de többször is felújították már, például volt egy tűzvész, ami után teljesen fel kellett újítani. A Guildhallon belül sok történelmi kép található Derry múltjáról, ma már turista látványosság és kulturális központként működik, tehát kiállításokat és különböző eseményeket tartanak itt. Na, egy kis séta után is meglátogattunk egy-két üzletet. Igazából bementünk egy ilyen szuvenírboltba, ahol tele volt Derry Girls-es dolgokkal, és Angel vett egy könyvet, illetve vett egy kulcstartót, és vettünk egy hűtőmágnest. Ahogy mondtam, azt elkezdtük gyűjtögetni a hűtőmágnest, úgyhogy mindenképp kell egy Derryből is. Beültünk egy helyre, ahol igazából 2 sört kértünk ki. Angel Conmelt kért, én pedig Heverlit. 11 fontot fizettünk, szerintem körülbelül a 2 sörért. Körülbelül ez az ára a söröknek itt, 5, 6, 7 font. We walk around the city walls and that was pretty nice walk. It's pretty fast around the city, but it's a way to really absorb everything around and you can literally see everything from the walls. So I think that's the best starting point, I think, to anywhere. We did it like in the middle and that was actually pretty good as well. I want to check the possibility to go to the Derry Girl Experience Museum and then literally just wait for the bus because we just have a couple of hours before we have to go back to Donegal. We made One mistake one only. mistake only. Yes! Wow, I got 9 out of 10. We genius. Amikor bejöttünk, akkor kaptunk egy kis helybeigazítást. Mondták, hogy mi hogy működik, merre kell menni, van egyébként még egy emelet fenn, és azt is mondták, hogy az összes ilyen tárgy, ami itt van kiállítva, azt mind az igazi showban használták, szóval, hogy konkrétan itt van Erin naplója, és ez az a napló, ugye, amit Erin a Derry Girls-ben is használt. És hogyha mozgatod a tabletet, akkor mutatja a szobának a többi részleteit is. És ez volt az az egyenruha, amit ugye Claire a sorozatban hordott. A Derry Girls, azaz a Lányok Derryből című sorozat az 1990-es évek Észak-Írországában, pontosan Derry városában játszódik. A város ekkor a bajok időszakában volt, ami lényegében egy több évtizedes politikai vallási konfliktus volt az ír katolikus nacionalista és az északír protestáns unionista közösségek között. Ekkor jellemzőek voltak az erőszakos tüntetések, utcai összecsapások, akár bombatámadások, amelyek a mindennapi életet nagyban befolyásolták. És hát ezért szeretem igazából a Derry Girls, mert viccesen és szeretettel mutatja be a tinédzserek életét, miközben a háttérben a politikai feszültségek azért jelen vannak. A sorozat végén a város lakói arról szavaznak, hogy békében élhessenek együtt a katolikusok és a protestánsok, és hát ez a szavazás hozta el a békét Észak-Írországba, ez volt az 1998-as belfasti békeszerződés. Itt pedig mögöttem egy pár ilyen kosztüm vagy ruha van kiállítva, ugye, amit a showban is viseltek, a sorozatban is viseltek, és ma néztünk meg az egyik részt, amikor megy a promra, a szalagavatóra, lényegében a szalagavató, ugye, és ugyanez a ruha volt rajta, és most tök jó volt így látni élőben is. Super cool. A little bit big. A Derry Girls Múzeum egybe van kötve egy a városról szóló kiállítással, így utána London Derryről is kaptunk bőven információkat. És így néz ki egyébként a fal, ami körbeveszi az egész várost. Nem tudom, mit akartam mondani. De egyébként nagyon jó volt, nekem nagyon tetszett. Csomó olyan dolgot megtudtam egyébként magáról a sorozatról, amit nem tudtam. Láttam az összes részt, meg az összes évadot, de most ezután a kiállítás után, meg ezután az egész város után azt érzem, hogy el szeretném újra kezdeni, és még egyszer meg szeretném nézni az összes részt. Most, hogy végeztünk, még mindig van körülbelül egy másfél óránk, szóval úgy döntöttünk, hogy visszamegyünk arra a helyre, ahol az előbb söröztünk. Ez a kiállítás egy nagyon-nagyon jó ötlet volt. Ez nem volt egyébként így konkrétan tervbe, de amikor voltunk a szuvenír üzletbe, akkor ott az eladó látta, hogy nézegetjük a Derry Girls-es dolgokat, és mondta, hogy van egy kiállítás, és nem tudja, hogy tudunk-e róla. Így keveredtünk oda,
és egy nagyon-nagyon jó ötlet volt, úgyhogy innen is köszönöm szépen az eladó hölgynek. Itt, ahogy látjátok, itt már elkezdett is egy kicsit sötétedni, a hely után pedig mentünk is a buszállomásra. Körülbelül egy ilyen 25 perc múlva indul a buszunk, de ahogy mondtam, minden nagyon-nagyon közel van, úgyhogy így ez nem okoz problémát, körülbelül szerintem egy ilyen 3-4 percet fogunk még sétálni, és ott vagyunk az állomáson. I think it's a very nice place. I think if you come here, whether it's because of Dirty Girls or just to see the city, half day is enough. I mean, yeah, half day is enough to see everything or like to walk around everywhere. But I think if you stay one night, you could probably experience more the nightlife, which is something that I feel. Also, I kind of felt that in Dublin, but I felt that a lot here. That it would be pretty good. Everybody's quite friendly. You can probably interact more with locals. Körülbelül egy ilyen 2 óra 20 perc alatt jutottunk el az állomásról, ugye a várakozással együtt ide Donegalba, Derryből, és irány vissza a szállás. Miután visszaértünk, kártyáztunk egy kicsit, de mentünk is igazából aludni, mert egész fárasztó, viszont annál érdekesebb napunk volt. Hogyha tetszett a videó, akkor kérlek dobj egy lájkot, a következő videóban találkozunk. Bye!